Ez a videó a barátommal fog szólni. Lolával, hol van? Lola. Lola. Szia! Jaj, de jó. És akkor itt egy láda. Oké, az kell. A homok. Az is kell, ugye? Milyen? Az milyen? Crafting table, az nem az enyém. Mit csinálsz? Igen, és ez mi? Ide. És akkor ebből építsük a fát, vagy mit? Milyen fát építsünk, hanem mit építsünk ebből? Itt legyen a házunk. Elnéz? Be kell temetni. Földdel. Így. Így. Né? Aztán már is van egy házunk. Nem kellett építeni egy csomót, hogy alagút legyen belőle, mint az előzőnél, amit csináltunk. Olyan vicces volt. Szedjük a fát. Várjál már, itt a fa. Igen, itt van, te. Betemetjük. Volt az minek? Itt. Az minek? Mi lesz ott? Az mi? Ez így szép, ahogy van, az egész kis ablaknak jó lesz. Hova ment már Lola? Mit csinálsz? Mit csinálsz a leládakon? Ezt azért elviszem, mert kéne. Ez is kéne, Lola nem akar bele semmit. Ez is. Megint eltűnt Lola. Én eddig visszamegyek a barlangocskámba. Miért van kiszedve a föld? Azt nem nagyon értem. Szóval itt lesz 1, 2, és itt a teteje a harmadik. Mondom a tetején. És aztán a következő videóban még Lolával játszunk, de siessé már!